Tisztelt Hölgyeim és Uraim, sok szeretettel köszöntöm Önöket a ma délutáni koncertünkön. Az Emberi Erőforrások Minisztériumának kultúráért felelős államtitkársága a komoly zene népszerűsítése érdekében egy országos programot kezdeményezett. A térzene program célja, hogy Magyarország 5000 fő feletti településein rendszeresen szólaljon meg a klasszikus zene, így közösségi élményé válhasson. A térzene program a magyar kormány támogatásával valósul meg, amelyben a hazai zeneművészeti együttesek előadásában éves szinten közel 2000 koncerten csendül fel a komoly zene. A mai koncerten a Szeged Klasszik Trió fog játszani, hárman vagyunk, klasszikus muzsikát játszunk. Szeretném bemutatni az együttes tagjait, dr. Varga Laura fuvolaművész, a Szegedi Tudományegyetem Bartók Béla művészeti karának az oktatója és tanszékvezetője. Klebnicki György, zongoraművész és zeneszerző, szintén ezen intézmény tanára, mindkettőnk korrepetitora és féltve öltött kincse. Vizsai Lívia, fagott, szintén az STS színeiben, és a kamarazene bűvöletében is vonzódásában. A mai műsorunkat igyekeztünk úgy összeállítani, hogy mindenkinek örömét lelje benne, mint ahogy mi is örömet lelünk abban, hogy együtt muzsikálhatunk itt ebben a csodálatos környezetben. Én még ebben a pavilonban sose játszottam, ebben a fürdőben még sose fürödtem, úgyhogy nagy hiányosságaim vannak az életben. Úgyhogy kérem, hallgassanak bennünket szeretettel, reméljük, hogy a szél megengedi azt, amit illik neki megengednie. Első számunként hallgassák meg Antonio Vivaldi olasz barokk zeneszerzőnek egy nagyon szép lírai tételét, amit tulajdonképpen két hegedűre és zenekarra írt. Természetesen az első hegedű a fuvola, a második hegedű a fagott, és hát a zenekar pedig a Gyuri, mert ő úgyis egy polihiszton. Thank you.
második műsorszámunk, közben ne haragudjanak, hogyha pakolunk, egy nagyon érdekes zeneszerzőnek az alkotása, aki tulajdonképpen osztrák, és rengeteg neve volt. Mucius Philippus Vincentius Franciscus Xaverius Clementi. És mit mondtam, hogy osztrák? Igen, olasz zeneszerző volt. Rómában született 1752-ben. Zeneszerző, zongorista, tanár, kiadó és karmester. Zongoragyáros is volt. Zongoragyártással is foglalkozott. A síremlékén a zongora atya felirat található. És ez a Westminsteri apátságban van. Természetesen hol is lehetne eltemetve egy olasz. 13 éves korában már orgonista Clementi, 12 éves korában már írt egy négy szólamú misét. Maria Antoinette előtt is játszott a koncert körútján, és Bécsben II. József színe előtt egy versenyen mérte össze tudását, zongora tudását Wolfgang Amadeus Mozarttal, és természetesen győzött. Pedig hát az ember azt hinné, hogy a Mozart ugye jobban zongorázott, de nem. És akkor Mozart úgy megbosszult a Clementit, hogy arról koldult, mert elvette egy témáját, és gyorsan belerakta egyik nyitányába. Úgyhogy teljesen, és lenézően nyilatkozott egy kicsit Clementiről Mozart, azt mondta, hogy derék csembalista, puszta virtuózitás. Hát ugye a puszta virtuózitás az annyi, hogy úgy megy a keze a zongorán, mint a motolla, de oktávban. Mondta nekem egyszer egy régi tanár, hogy tudják, mi az a virtuóz. Szóval lenézte. De hát nem szabad lenézni azt, aki gyorsan tud játszani, sőt. Na most ezt a darabot azért választottuk, hogy egyrészt a zongoristánkkal dicsekedjünk, mert ő nem egy akármilyen zongorista, hanem egy nagyon jó zongorista, és mi meg itt a Laurával, vagyis a fuvola és a fagot, csak a harmóniai vázat fogjuk erősíteni. Hát mondjuk az se rossz éppen. Nem tudom, ez hogy izében ki. Na jó, valahogy majd valahogy itt. Nagyon nagy gáz lesz itt, biztos. Nem baj, majd valami lesz. Ez a szél a legnagyobb ellenségünk, még a szúnyognál is nagy. Majd most én imádkozni fogok a védő angyalunkhoz. De kotálvány ne essen össze, szúnyog ne jöjjön, és a szél ne fújja le. És akkor már játékra alig kell koncentrálni, tehát abszolút nem. Tehát akkor következik egy nagyon szép kis Clementi szonatina, kettő tételes, és nagyon, nagyon kis aranyos miniatűr, olyan, mint egy miniatűr festmény. Thank you.
Zeneszerző, aki most a műsorunkban sorra kerül, József Haydn, aki nem csak osztrák, de tulajdonképpen magyar zeneszerzőként is számon van tartva, hiszen nagyon sokáig lakott itt Bertődön és Kismartonban, és hát a pompakedvelő Eszterházi grófnak volt az udvari muzsikusa. Ez az udvari muzsikusság, ez nagyon nagy rang volt, volt saját zenekara, volt saját operaháza, írt operákat, írt versenyműveket, szimfóniákat, és ugye opera menedzser is volt, hát nem csak az opera volt rábízott, tehát nem csak a zenei irányítás, hanem az emberi irányítás is, tehát a muzsikusaival nagyon jól bánt, ezt mondja, egyszer egy fuvolista felgyújtotta a házát, és elintézte, hogy mégse rúgják ki a zenekarból. Tehát ez egy nagyon-nagyon nagy fej volt, Haydn papának becézték, és gyönyörű szimfóniái vannak, tehát az ember megőrül a gyönyörűségtől, hogyha Haydn szimfóniákat játszhat. És a kamarazenével is ugyanígy van a helyzet. A pompakedvelő Miklós nagyon jól játszott baritonon, ez a Viola da Gamba őse, tehát olyasmi, mint a, vagy a cellónak az őse, olyasmi, mint a Viola da Gamba, vagy talán egészen az. És 365 ilyen bariton triót sajtolt ki Haydnből maga a pompakedvelő Miklós. Tudta Haydn, hogy Laurával egyszer el akarjuk játszani a fuvolás triókat, tehát három fuvolás triót írt, amiben én a cselló szerepét töltöm be, Gyuri pedig a zongora szerepét, és sajnos a zenekritikusok most is azt mondják, hogy a zongora a nap. Tehát figyeljenek csak ebbe a Haydn kamaraműbe, hogy a Gyurinak hány arca, hány keze, ez nem az. Szóval, hogy hány arca van ebbe a darabba. Hogy milyen színeket varázsol elő ebből a csodálatos zongorából, amit
tulajdonképpen hát csak helyettesít egy csodálatos zongorát. De ő, az ő keze alatt ez nem érződik, hogy ez most nem zongora. Ugye remélem, hogy önök is így gondolják. Ugye? Hát ebbe nyugodtan helyeseljenek. Nyugodtan imádják a Gyurit, mi is ezt csináljuk tehát. Mi lennénk nélküle? Elsősorban az egyetlen férfi a társaságban, másodszorban Isten ilyen zongorázik. Mi kell még több? Szóval egy lassú tételt fogunk játszani a D-dur hangnemű entrióból, és utána pedig egy nagyon kedves gyors tételt. A lassú alatt merengjenek, imádkozzanak, hogy ne jöjjön a szél a kottálványra, és a gyorsban pedig élvezzék hegynek ezt az egyedi, páratlan és csodálatos humorát, amit szerintem egyedül ő tudott a zenetörténetben. Thank you.
kedves kis fagott darab fog következni. Van egy osztrák hegedűs, Kreislernek hívják, nagyon híres és nagyon szép darabokat írt. Ugye a szalonzenekarok nagyon kedvelik ezeket a darabokat, és az volt az ő szokása, az ő úri passziója, hogy egy csomó zeneszerzőnek a stílusában írta a darabokat, amit most én játszom, ez egy nagyon aranyos, kedves kis Siciliano, ami egy 6/8-os ringatózó tempójú, nagyon kedves kis darab, és François Francoeur stílusában írta, akit annyira nem ismerünk tulajdonképpen, de majd most így általam egy picit megismerik ezzel a kedves kis darabban. Belemegyünk a romantika közepébe.
van egy számunkra rendkívül szimpatikus szerző, úgy hívják, hogy Karl Maria von Weber, aki írt egy csomó operát, és a legutoljára írott operájából, az Oberonból fogunk most játszani. Ugye az? Hát most itt a lapozás ez nagyon érdekes lesz, de addig is mesélek valamit erről a Karl Maria von Weberről, akinek a szülei vándorszínészek voltak, és zongorára és zeneszerzésre Michael Haydn, tehát Haydn édesapja tanította. Első operája Münchenben született, az volt a címe, hogy a szerelem és a bor hatalma, sajnos ennek a kézirat elveszett. A bűvös vadásza, amit a nagy közönség a legjobban ismer Weber tollából, az Euryanthe, talán az is ismerős, 7 operát írt a mester, és a legutolsó operája az Oberon, amit 1826 áprilisában írt. Richard Wagner előfutáraként is nevezik őt, és maga Richard Wagner pedig úgy nevezte Weber, hogy a legnémetebb német szerző. Oberon, ugye tudjuk a Szent Irányi Jálomból, a ismereteinkből, hogy Tündér király volt, és felesége Titánia. Természetesen ők is vitatkoztak, mint a féle Tündér király és Tündér királynő. Hát miért is lenne az ő életük csetepatétól mentes, ugye? És otthon vitatkoztak, hogy melyik fél állhatatosabb a szerelemben, a férfi vagy a nő. Na most ezen nyugodtan töprengjenek az egész átiratunk alatt, amit fogunk most játszani, és belemegyünk a vad romantikába. Aztán a végén nagy nehezen találnak egy párt, akik azért elég állhatatosnak bizonyulnak. Hát ezt tudjuk, hogy ez egy nehéz probléma, ugye? De hát nem az én tisztem ezt boncolgatni, most megpróbáljuk ezt a kotta balhé nélkül előadni ezt a Oberon. Na most egy operát átírni, az egy ilyen játékos dolog, ugye? Mert hát az operában mi van adva? Adva van egy nagy zenekar, adva van egy nagy kórus, adva vannak szólisták, adva van egy karmester, a karmester nem annyira érdekes. De hát ugye most hárma, hogy pótoljuk ezt a sok embert? Hát majd meglátják, hogy fogjuk pótolni, hogy egyáltalán pótoljuk-e. Na, szóval rengeteg kérdés van, mi alatt mi játszunk. Önök rengeteg dolgon tudnak töprengeni, és közben élvezni Weber szép muzsikáját. Gyuri megígérte, hogy ha bármi baj lesz, ő zongorázni fog. És ezt be fogja tartani. Én ismerem. Thank you.
adnak egy új karácsonykor arra gondoltam, hogy én most már nem élhetek egy ilyen nagyon szép, nagy mobil Huawei készülék nélkül, és ezt egyáltalán nem bántam meg, mert mindenhova húzom a lakásban, megyek fürdeni, szól valami a YouTube-on, mert hát ugye érdeklődő természet vagyok. Megyek a múltkor a fürdőszobába, egyszer csak egy ilyen pikoló szó üti meg a fülemet, egy nagyon aranyos pikoló darab hangzott föl ott az én fürdőszobámban. Mondom, hát ezt átködöm a Laurának, mert ez neki való. Két kattintás, már is küldtem. Egy hét múlva azt mondja, hát akkor ezt betettük a repertoárba. Micsoda jó marketing fogás volt ez a részemről, hogy kimentem a fürdőszobába, és bekapcsoltam a YouTube-ot. Na most a Piccolo, ugye azt tudjuk, hogy a Fuvolának a kis tesója, és hogy megbolondulunk, hogyha a Fuvolzenekarban megszól a Piccolo, mert az olyan fülsértő hatása van, de hát természetesen írtó hatásos meg minden. Ő a retikőjébe elhurcolja, ezért nagyon irigyben, mert hát ugye ezt a fagottot meg hát a hátamon kell vinni, és 6,5 kg, tehát mindennek van előnye. Hát van, Gyuri 35 kg, nem gondoltuk volna, hogy... Mennyi? A 15 plusz a kiegészítő. 15, bocsánat, a fiamnak van egy 35 kilós zongorája, ezt összekevertem. De az azért... A lábat is vinni kell, meg a... Igen, van lába, van neki milyen, van még ennek a zongorája? Pedálja. Pedál! Na hát az nem annyira nehéz. De szóval nem gondoltuk volna, és most Dédiné mintájára egy ekkós szekeret kellene bérelnünk, hogy ez mind elférjen benne, de hát a Laura autójában minden elfér. Úgyhogy elővetted a Laura Piccolót? Elővettem. Elővette a Piccolót, egy francia zeneszerző, igen, mert ez nagyon friss nekem, tehát nekem sokat kell tanulni ezt a szöveget. Na, szóval Özsén Damaré a Fehér Rigó kezdetű darabja, csendül fel, Laura és Gyuri előadnak. Azért nem egyszerű fuvoló után pikolózni, de a művésznő meg fogja oldani a szituációt. Thank you.
közönségnek érzem óvárdán magam. Tehát muszáj vagyok így kiengedni magamból a lelkesedést. Ugye, mégiscsak az én ötletem volt, hogy tanuljam meg. Na, hát mennyire igazam volt. Igen, nélkül ez a darab nem lesz. Ez nem. Nélkülem ez a projekt nem létezik. És fürdök a sikerben természetesen. És most átlépünk a népszerűség egy olyan fokára, ami ugye már Laura megteremtette ezt a meleg ágyat, akik most csatlakoztak a koncertünkbe, hagyd meséljem el, hogy dr. Varga Laurát hallották, a Szegedi Tudományegyetem Bartók Béla Művészeti Karának professzornőjét, az én tanszékvezetőmet. Ez lényeges, Artisztió Díjas, egyébként mindjárt Artisztió Díjasok vagyunk, mert alább nem adjuk. Tehát így körülbelül 10 éve, ugye jövőre lesz a jubileumi évünk? Jövőre lesz, igen. Akkor majd iszonyatos csillagszóró és táborkőzés, erdőtűzés, minden lesz. Tehát akkor fogjuk megünnepelni. Ez alatt készítettük 2 darab CD-lemezt, számtalan koncerten vettünk részt az országban. Tehát most már így a Dériné effektust tartjuk a szemünk előtt, és nagyon szeretünk együtt muzsikálni. És hát ezt, amit most fogunk játszani, ez direkt egy nagyon aranyos zongorista kollégánk készítette nekünk átiratban, Kontra Zoltán, Görsvény keze nyomán íródott ez a 3 dal, és bizonyára önök közül mindenki ismeri, 2 a szerelemről szól, 1 pedig a ritmusról. George Görsvényről ejtenék egy pár szót, aki 1898-tól 1937-ig élt, oroszországi zsidó származású amerikai zeneszerző és orgonista. 38 évet élt. Fiatalon egy zeneműboltban dolgozott, mint pladőr. Ez azt jelenti, hogy elénekelte és eljátszott a zongorán az akkor épp aktuális láger. 1912-ben megírja Svenny dalát, amitől egy csapásra ismert szerzővé válik. Az amerikai jazz és a néger folklore egyesíti klasszikus zenei formában. A Kék Rapszódiát ki ne ismerné az egy amerikai Párizsban. Nem tudom, hogy ismerik-e a Porgy és Bess című operáját, de érdemes megismerni. És hát rengeteg filmzenét és dalokat írt, ezért különösen szeretem. Az én fiam is énekes, és hát azért igen. A dalok tekintetében egy kicsit elfogódott vagyok, ha erre gondolok. Akkor megpróbálom kirakni ezt a portát. Igen. Tehát következik Görsvényt 3 dal. Thank you.
szépen, mert köszönjük a kitüntető figyelmüket. Nem tudom, hogy időnk lejártak, vagy még van egy icipici időnk, akkor nagyon szívesen, ha óhatják, akkor játszunk még egy tételt egy Sosztakovics nagyon kedves darabunkból, az öt kis darab, amit ugye ő szintén két hegedűre és zongorára írt, de mi nekünk ez teljesen jó fuvolára, fagotra és zongorára, és egy gavottot fogunk játszani, és nagyon köszönjük, hogy velünk voltak ezen a szeles, borongós, őszi napon. Köszönöm. Isten velünk.